God Illa, Jack with Paul. Southern Cali, when I put my mind on it. Na szervusztok gyerekek, itt vagyunk egy új a Star Fox gameplayben, Star Fox Zero, Sector Alpha következik, tekintsük meg ezt a Sector Alpha-t, valamiféle ködnek tűnik, ezt azt hiszem asztrológiában ködnek hívják. General Pepper, Cornelius safe, thanks to, így van, Corniát mentettük meg ugye az előző részben, hogyha nem álltatok, jól mondok ide, valahova, ki fogom tenni. An enemy fleet is approaching and we need you, az a baj, ő is olvassa, és én is mondom, ő is mondja, és én is olvasom, az ő gáz, csak az a baj, nekem hangosan fel kell olvasnom. Frenzied firefight, let's get to it! Nézzük meg, remélem jól vagytok gyerekek, remélem minden fantasztikus, el ne felejtsétek a leírásból, találtok egy csomó linket, például istispólókat tudtok vásárolni az hivatalos merchandise boltban, avagy tudtok követni Facebookon és vagy Instagramon, úgyhogy el ne felejtsétek követni bárhol, mindenhol, ahol szeretitek. Jaj, közben egyébként meg már akció van. Heads up, the enemy fleet choosing in our position. Aha. Na aggódjál, majd én leszedem őket, tehát nem lesz ebből probléma a gyerekek, tehát annyit viszek magammal, mint az állat. Oké. Okay. Én nem tudom eldönteni, ez a játék milyen kategória, tehát ez most shoot'em up? Azok mik? Nézd már ilyen izé, szaloncukrok. Ez most ilyen shoot'em up? Vagy nem az, vagy kicsikét olyan shoot'em up-nak tűnt. Vannak ezek azok a régi fajta játékok, ezek a... Amikor repültél és ugyanígy ilyen több ellenfél jött rád, akkor ki kellett kerülni, de ugye általában csak egydimenziós volt az egész. Mármint ugye értem, hogy egydimenziós, hogy felülről láttad, vagy oldalról láttad. És kicsikét olyan feelingje van, de így még, tehát kicsikét ilyen House of the Dead, tényleg, hogy így te itt akkor, tudom én, rail shooter. Tehát nagyon-nagyon-nagyon érdekes, hogy milyen kategória ez, vagy egyszerűen csak Star Fox, azt kész. Vagy az eddigi Star Foxok is hasonlók voltak, azt tudni kell. Jaj, azt leszedjük, azt mondja, hogy jó, ezt a gyűrűt, ezt kérjük, mert tudjuk, hogy az jó. Jövök, tesó, ne aggódjál, nem lesz bajod. Na, mikor találom el? Na, jó. Hogyha célkeresztem, mert rájuk is vinném, akkor talán még valamire vinném is, igaz? Megmondom őszintén, ezek nekem, hát igazából nem tudom, hogy melyik rész tetszik jobban, amikor ilyen rail shooting van, úgymond. Mi történik? Vagy amikor ugye van ez a all range mód, ugye amikor te bárhol tudsz, ezt végül lőhetem amúgy? Érek vele? Valami, kiérek vele, majd szét tudom lőni. Ja, hát az más dolog, gyerekek, hát nem tudtam. Ú, a két bimbó. Na? Jó, érdekes. Az meleg volt azért. Ez rajta vannak a haveromon. Valami csinálni kéne. You are being slipped, vagy skipped, vagy nem tudom mi a... Jó, ez mi a rák? Gyerünk vissza! Jó, felvettem egy elbetűt. Loser vagyok. Jó, nagyszerű. Oké, ez mi ez a golyó? Azt a mindegy gyerekek, annyi minden történik itt. Aha, azt a cicikét kéne. Jó. Egyébként elé kéne lőni, bakker. Bele van kalkulálva, hogy te elé fogsz lőni. Tehát nem szórakozás van. Mik ezek a kis legyek? Bakker, hogy hány fajta űrhajójuk van ezeknek? Tehát, hogy így már a 20. fajtát lövöm. Jó, azt leszedjük a fenébe. Leszedem? Leszedem, hát hogy ne szedném le? Nem tudom, nekem furcsa ez, így ekkora hajót így le tudok szedni. Aztán én nem is próbálkoztam, hogy lőjem őket, mert igazából nem tartottam fontosnak. Na, akkor kis izék, jó? Meg jó, de szépek a színek egyébként. Jó kis neonszerek. Meghaltam! Ja, jó tudni, jól van. Ja, Istenem. Húha! Kezdjük újra? Jó, destroy the cannons. Ja, értem, jó. Pusztítsam az ágyukat, meg lesz főnök. De gondolom ez barrel roll. Igen, tudunk ilyet is, de miért pont a jobban alok arra? Ez nekem még kicsikét olyan furcsa, de... Jó, akkor figyelni kell erre, hogy sokat kell forogni a játékban, jó. Got that! Ez micsoda egyébként ez az elbetű, nem tudom, de nagyon jó. Destroy the cannons. I do that on a regular basis. On an everyday basis. Ja, Istenem. Tudom, szerintem a játék nagyon durván erőltetni nekem azt, hogy én itt nézzem ezt, szerintem, az lenne itt a célja. De valahogy nekem jobban tetszik az, amit a tévében, és a képernyőn látok, nagy tévén. Tehát, hogyha már HD a játék, akkor már hagyd nézzem már HD-be a cuccot. Tehát, hogy... Jó, megvan az ágyú, jó, megyünk innen tovább, szépen. Akkor a ciciket kéne most leszedni, az is ágyú, ugye gondolom én, egy kalapá veszi, I guess. Jó van, jövök tesó, nincsen semmi probléma. Jaj, aranygyűrű! Hú, drága szágom! Jó, megyünk tovább. Nem emlékszem, hogy voltunk, de valahogy biztosan, aha. A izék, jaj, de hátba jön! Kellemes gondolatok ezek. Váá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 á.
Atya, úgy, és nem tudom néha megállapítani, hogy most ez script, vagy nem scriptelt esemény, vagy most ez megtörtént, vagy én rontottam el valamit. Tehát néha, hogy felrobbannak a barátságos űrhajók is, és egyszerűen nem tudom eltenni, hogy most ezt én rontottam el akkor, vagy nem, vagy minden oké, okay, vagy nem annyira, tehát hogy így fogalmam nincs róla. Ezt a barrel rollt, ezt mindig elfelejtem. Jó, életben jók vagyunk, most már figyelem az életet is. Ja, azokat a golyókat... Bakker, azt még akkor kéne, gondolom, azt még akkor kéne egyikén elkapni, amikor ugye még izé... Még egybe van. Hát azt kihagyja, kimaradt, jó. Hopp, egy golyó. Azt jól előttem, gyerekek, király vagyok, nagyon értek ez a játékhoz, tényleg. Jaj. Most azt szedem le, ha jönnek rám közben. Jó, nem baj. Meg ne kérdezzék egyébként, mit csinálok, mert még én magam sem tudom, tehát én még ott tartok, hogy így wow, hogy hatással tudok, hogy most mit történnek. És ezt kéne lőni, jó. Nagyon jó. És így összezúzódik egyébként. Nem tudom, mit lőjek amúgy most. Jaj, ezt nem, ezt véletlenül csináltam, jó. Hop, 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 hop. Jó, ezt elkapjuk, ezt elkapjuk. Come get some! De bekerítenek. Egyébként rájuk is hat ez a golyó. Szóval. Jó, kimegyünk balra. Ja, ezt megint véletlenül csináltam. Ezt nem tudom egyébként miért csinálja. De azt nagyon jól csinálja. Jó, megvan. Na gyerekek, nem jutottunk el. Phase 1 complete. Most én azt gondolom, hogy leszállunk szépen. Érted, majd én leszállok, na? Meg tudok állni? Amúgy. Egyébként nem tud megállni, gyerekek, bekakiltok. Mondjuk itt most szerintem nem az van, hogy szabad fel... Igen, the walker allows more maneuverability in confined space. Jó, igen, tudom, jó. Na, what is happening? Na, itt most az van, hogy én most sétálgassak, gondolom. Az meg mi? Ezek... De most miért akarnám becélozni? Azt, mi ez a... izé... porszívó? Tudjátok, vannak azok a maguktól mozgó porszívók, tök olyan feelingük van. Na, jó. Na, megmondom, hogy nekem nem tetszik ez a dolog tényleg, hogy becélozom. Come on, come on, come on, come on, come on, come on! Get that. Hogy ugrok fel? Ja, it is tilt the right stick down to hover. Hover. Ja, aha, most már ezt is tudom, jó. Tudom, föl is mehettem volna, de... Örülni fogok, hogy ezt túlélem, gyerekek. Vagy ki van, checkpoint van, vagy dash is van, várjál. Ja, értem, aha, most már jó, meg lesz ez az irányítás, gyerekek, meg lesz ez. Aha. Ó. Egyébként azért is lepődtem meg, hogy Iminek nem annyira ment ez a játék, mert az irányítás eléggé... Ugye a Splatoon nevű játékban is ugye ilyesmi van, hogy így félig motion control, félig analog stickes. És azért ő az izében, a Splatoonban elég jó volt. Egyszer ugye, amikor voltam náluk a Mario Kartot játszani, akkor láttam, hogy játssza az Imi a Splatoont, és hát elég volt turn. Ja, és így tudok turnölni, jó. Jó, egy kis platforming is van, gyerekek, van ebben minden. Tehát ez egy ilyen complete package. Ja, és ez meg egy lift. Jaj. Közben keresem az utat, hogy... Jaj, ne, le ne esj. Jaj, mi történt? Jaj, a porszívó, gyerekek, ne! Ne csináld ezt velem! Jó. Föl menjen tudok nézni, semennyire. Porszívót leszedjük, jó, megyünk föl, jó. Na jó, hogy mindig megakad. Jó, nem tudok bemenni, gyerekek. Jaj, de jó, be tudtam menni. Jaj, és ez mi? Nem tudom, de nagyon jó. Aha, most lezárt. És akkor most merre menjek? Jó, arra kell menni, várjál. Menjünk tudok... Az jó volt, gyerekek. Na, alakul a dolog. Hűha. Tiszta izé, Phantom Menace, vagy bajos árnyak. Star Wars. Amikor izé, Obi-Wan fut. Azt kéne leglőnöm. Aha. Orosz módszer. Még egy ilyen, jó. Mi történik? Ez azokat a... Jó, ezt már ismerjük szerencsé, hogy a szívét kell, ugye? Most már tudom, hogy kell forogni is, tehát most egy kicsikét jobban van manőverezésem, de... Nem az igazi még azért. Akkor ez most jobban bírja. Az a nagy szituáció, boss. I'm the biggest boss that you've seen thus far. Igazán? Jó tudni. Jó. Jó, nagyjából próbálok rajta maradni, tényleg nem könnyű, gyerekek, tehát hogy... Egyszer próbáljátok ki! Playten, akármi, próbáljátok ki ezt a játékot, gyerekek, kíváncsiak, hogy mi a véleményetek. Jaj, de szép manőver! With a pump fake! Come on, baby, come on, most hogy kéne eltalálnom mindig? Az baby, megvan! I got you going! És ennyi?
Ja, és az anyahajó volt. De milyen jól néz ki az anyahajó, gyerekek. Wow. Hát nem semmi, gyerekek. Megvan, ez is megcsináltuk. Hú, először elrontottam. Igen, igen, el kell szokni erre a Barrel Roll-ra. Na gyerekek, remélem éreztétek ezt a videót, és ha szeretitek még Star Foxot látni, ez volt a második rész, akkor jelentem meg kommentben, egyelőre élvezem, szerintem majd lassan be fogok keményíteni, és akkor jöttnek azért rage pillanatok. Még egyszer köszönöm szépen a figyelmet, gyerekek, legyen továbbra is szép napotok, szerbusztok! Tényleg meg kell szokni... Hát azt nem kéne úgy erőltetni, hogy most engem ez lesz egyen. Jó, várj, figyelj, föl, berepülünk. Tudunk olyat csinálni? Nem tudunk olyat csinálni. Jó, nem baj. Belassítunk, és bekapja a bombát. Jó, egy... De közben jön az a szuperszonikus akármilyen gyűrű lépfene.